Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ma egy olcsó egeret fogunk megnézni, úgy is mondhatnám, hogy egy pénztárca barát megoldást. Ez itt az ATK VX-e R1S, egy belépő szintű egér, de az árához képest meglepően sokat tud, és ha maradtok a végéig, akkor ezt az egeret valaki meg is nyerheti. Ahogy azt már megszokhattuk az ATK-nál, a VX-e R1 széria is több modellből áll, és most mindegyik eléggé baráti áron érhető el. A legolcsóbb közülük az R1S, ami most nálam is itt van. A csomagolás nem lett túl bonyolítva, egy vékony falú, fekete kartondobozról van szó, az elején az egér képével és annak nevével. Belül is hasonlóan egyszerű a helyzet, maga az egér, egy kábel, egy adóvevő és némi papír található csak itt. Extra kiegészítőket itt nem igazán fogunk kapni, ami ebben az árkategóriában nem is meglepő. Az R1-es elérhető fekete, illetve a nálam is látható fehér színben. A forma valószínűleg ismerős lesz, leginkább az Endgame Gear OP1-re hasonlít, de említhetném a Pulsar X2-es szériát, vagy a VL Mausi inget is. Egy szimmetrikus kialakításról van szó, aminek 120,6 mm-es a hosszúsága és 64 mm-es a szélessége. A magassága mindössze 37,6 mm a legmagasabb pontján, tehát kifejezetten alacsony profilú. Az oldalak enyhén íveltek, a hátsó púp visszafogott, így elsősorban karmos és újbegyes fogáshoz ideális. A súlya 55 g, ami ma már inkább átlagosnak számít. Ez az egér nem kapott semmilyen extra bevonatot, a felülete enyhén érdes, de ez egyáltalán nem zavaró. A textúrának és a fehér színnek köszönhetően alig gyűjti az új lenyomatokat, és hosszabb használat után sem válik csúszósá. Bár egy kifejezetten olcsó modellről van szó, az összeszerelési minősége meglepően jó. Próbáltam minden irányból nyomogatni, de nem recseg, nem ropog, kifejezetten masszív darab lett. Őszintén szólva ettől tartottam a legjobban a kicsomagolás előtt, de az R1-es teljesen rácáfolt az előzetes félelmeimre. Szenzorból az X-Hero AI dolgozik az egérben, míg MCU-ból a BS20-at kapjuk. Ezek egyértelműen nem csúcskategóriás megoldások, ugyanakkor a gyakorlatban nem volt velük semmilyen problémám. A tracking stabil volt, nem tapasztaltam kihagyásokat vagy pontatlanságot a használat során. A vezeték nélküli kapcsolatot a Neuralink technológia biztosítja, ami egy viszonylag új megoldás alacsony késleltetéssel és stabil adatátvitellel. A hardware alapján nem meglepő módon maximum 1000 Hz-es polling rate-re számíthatunk, és DPI-ban is nagyjából 15 000 lesz a plafon, ami a legtöbb felhasználónak bőven elegendő lesz ide. A főgombok mechanikus kapcsolókat kaptak, egészen pontosan Huano Blue Shell White Dot kapcsolókat, ezek meglepően jól teljesítenek, a kattintási érzet határozott, mégsem túl hangos. Mindkét főgombnál van egy minimális pretravel, tehát egy kis előút, de ez használat közben egyáltalán nem lesz zavaró. Az oldalsó gombok érzetre hasonlóak, bár egy kicsivel lehetnének feszesebbek, de a gyakorlatban teljesen jól használhatók ők is. A fekete görgő egy sűrűn barázdált gumiborítás kapott, amit már több egérnél is láthattunk korábban. Az encoder egy F-Switch E10, a görgetés feszes, jól definiált léptekkel dolgozik, a visszajelzés egyértelmű, a hangja viszont meglepően visszafogott. A görgő kattintása szintén határozott, ugyanakkor jól hallható. Ha megfordítjuk az R1-est, akkor alul két nagyobb méretű PTFE egértalpat találunk. Ezek meglepően jól csúsznak, őszintén szólva ennél gyengébb megoldásra számítottam ebben az árkategóriában. Középen egy kis retesz kapunk, ahová az USB adóvevőt tudjuk elrakni, ha éppen nincsen használatban. A szenzortól balra található a programozható DPI váltógomb, ami LED-fény segítségével ad visszajelzést, míg jobbra a három üzemmód közötti kapcsolót helyezték el.
Az R1-es vezetékes üzemmódban is használható maximum 1000 Hz-es polling rate érték mellett. A mellékelt USB-A, USB-C kábel meglepően puha lett, őszintén szólva ennél merevebb megoldásra számítottam, szóval ez egy kellemes pozitívum. Természetesen ezen keresztül tudjuk majd tölteni is az egerünket. Vezeték nélkül a 2,4 GHz-es kapcsolat is rendelkezésre áll a mini dongle segítségével, szintén 1000 Hz polling rate érték mellett. Emellett a Bluetooth kapcsolat is rendelkezésre áll, ami főleg irodai vagy hordozható használatnál jöhet jól. Ahogy azt említettem, a mai egerünk 55 g, szóval nem pehely súly, bár a doboz ezt némileg másképp sugallja. Cserébe azonban a sorozat legnagyobb akkumulátorát kapta, egy 520 mAh darabot. Ennek, valamint a hatékony Neuralink kapcsolatnak köszönhetően több mint 150 óra üzemidőt kínál, ami ebben az árkategóriában igazán figyelemre méltó. Ez az egér is teljes mértékben testre szabható, az ATK-n letölthető, vagy a böngészőnkön keresztül konfigurálható webes szoftverében. Átállíthatjuk a gombok kiosztását, a polling rate és DPI értékeket, rögzíthetünk makrókat és néhány további beállítás is megtalálható ebben a szoftverben. Ennek a képességeit én nem ajnároznám, tudjátok jól, hogy az egyik legjobbnak tartom. És most jöjjön a lényeg, az ár. 8990 forint a Gamers Life-nál ez az egér, tehát 10.000 forint alatt van, és a kódommal még egy kis extra kedvezményt is lehet szerezni. Őszintén szólva idén szerintem az egyik legjobb budget egér az R1-es. 3 csatlakozási mód, hosszú üzemidő, stabil összeszereltség, kényelmes forma, minden adott, hogy ezt az egeret ne tekinthessük gagyinak. Ha nem akarsz sokat költeni egy egérre, de fontos a minőség, az R1-es szerintem neked készült. Ezt az egeret most valaki meg is nyerheti, a játékszabályok szokásosak, kérlek iratkozz fel, lájkold ezt a videót, és hogyha X-en is bekövetsz, azt megköszönöm. Ezután már csak annyi a dolgot, hogy beírod a komment részbe a VXE R1-es szavakat, ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsáson, amit április 27-én tartok meg, és ezúttal is csak a győztes kommentjére fogok válaszolni, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz felvenni velem e-mailbe a kapcsolatot, ahol majd megbeszéljük, hogy a nyereményét személyesen vagy postai úton szeretné átvenni, utóbbinak a költségeit ezúttal is én állom. Az R1-es egy szerethető és aranyos egér lett, remélem, hogy jó helyre fog kerülni. Azt is remélem, hogy tetszett a videó, ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!